Istványiné Perge Gabriella vagyok, a Fővárosi Önkormányzat Mónosbéli Gyermekotthonának az igazgatója. Szeretném ezt a nem túl nagy, de nagyon barátságos otthont bemutatni az arra kíváncsi gyerekeknek és felnőtteknek. A Mónosbéli Gyermekotthon Budapesttől 120 km-re gyönyörű természeti környezetben található, a Bükki Nemzeti Park lábánál, 22 000 négyzetméteres területen. A gyermekotthonban 58 férőhelyen nyújtunk teljes körű ellátást 0-17 éves korú gyerekeknek és nagykorú fiatal felnőtteknek 24 éves korukig, 2 szakmai egységben. Ez azt jelenti, hogy nálunk a gyerekek sorház jellegű házakban laknak, egy csoportban, egy házban 10-12 gyermek kerül elhelyezésre. Nagyon fontos, hogy a testvéreket mindig egy csoportban helyezzük el, sőt, csoporton belül is törekszünk arra, hogy egy szobába kerüljenek, kisebbek is, nagyobbak is, illetve nemtől, szükséglettől függően a gyerekek egy közösségben maradhassanak. Úgy rendezhetik be a saját szobájukat, mint otthon, mert hogy itt otthon vannak, a saját alkotásaikat, a saját kincseiket kirakhatják, illetve elrejthetik. Arra is van természetesen lehetőség, hogy külön vonuljanak, illetve a kis magánszférájukat megőrizzék. A településen nincs iskola, viszont olyan picike ez a település, és olyan közel van az első város hozzánk, hogy tőlünk 3 kilométerre Bélapát falván van az általános iskola, a gyerekeink többsége oda jár iskolába, de a környező kisebb településeken is van iskoláztatási lehetőség. Ami nagyon fontos, hogy mindenki olyan iskolatípust választhat és olyan iskolába járhat, ami az ő egyéni szükségleteinek megfelel. Az otthon egyik erőssége a szabadidős programoknak a sokszínűsége. Nagyon gyakran rendezünk kiállításokat a gyerekeknek az otthonban készült munkáiból, nagy sikerrel működik a képzőművész szakkör, illetve a kerámia műhely. A gyerekek a munkáikat a saját szobáikban, a polcokon, a falakon helyezik el. Néha mi is kapunk belőle ízelítőt, hogy élvezhessük ezeket a szépségeket. A képzőművész és a kerámia műhelyben nagyon sokféle technikával dolgoznak a gyerekek, olajképekkel, egészen egyszerű kreatív hobbi technikákkal. Ami szerintem kiemelkedő, az a Tiffany technikával készített lámpák, illetve a dobozok szépsége. Különösek, gyönyörűek, színvilágukban is rendkívül színesek. A képek közül itt a főépületben is szoktunk kiállítani a látogatók kedvéért és az itt dolgozók kedvéért is nagyon sokat, és persze azért is, hogy mi magunk is örülhessünk nekik. Az én egyik kedvenc képem a falon, az irodám falán látható a hegedűs kislány Kovács Teréziának az alkotása. A képekből, selyemfestményekből, a folyosón, illetve a kerámia maszkokból a folyosón is van egy kis ízelítő, amit az ide belépő vendég rögtön meglát, és felkelti általában az ide érkezőknek az érdeklődését, illetve egy kis vitrínben is megmutatjuk azokat a kerámia csecsebecséket, amit a gyerekek időszakosan ugyan, de nélkülözni tudnak a saját kis környezetükből. A sportra kiváló lehetőség nyílik ebben az otthonban, szabadtéri, nagyméretű füves focipályánk van, betonos focipályánk, kosárlabdapályánk, lábteniszre, röplabdára, kültéri sakkozásra, tehát nagyon sokféle sportra van lehetőség. A legkisebbek pedig a legújabb játszóterünket nem olyan régen vehették birtokba, ahol nap mint nap nagyon jókat játszanak. Egyik értéke a gyermekotthoni munkának, illetve a gyermekotthonban folyó életnek a zenekar. A gyerekek nagyon szívesen mennek és gitároznak, énekelnek, csengő, bongó, dobokon, hangszerekkel játszanak. A közös élményen túl ez kinti produkciókban is megnyilvánul, készülnek a műsorokkal, hogy megmutathassák azt, hogy nem csak mennyire szeretik ezt csinálni, hanem mennyire ügyesek és másoknak is örömet tudnak szerezni. Eljöttünk és itt állunk előtte.
Kiemelten fontos feladatnak tartjuk a vérszerinti családdal való kapcsolattartást. Hétvégén lehetőséget biztosítunk szombati, illetve vasárnapi napokon is az itteni látogatásokra, illetve 2 hetenként azokat a gyerekeket, akiknek a gyámhivatali döntés alapján van lehetőségük a hazautazásra Budapestre is, illetve más településekre is hazakísérjük, hazaszállítjuk. Rendezünk olyan eseményeket, ahova a szülőket is meghívjuk, így a juniálisra, karácsonyi ünnepségekre, születésnapokra, ballagásokra rendszeresen vendégeink a szülők, illetve azoknak a szülőknek a gyerekeikkel való kapcsolattartását is elősegítjük, akik nem tudnak, vagy valamilyen ok miatt nem jutnak el Mónosbélbe. Ha Budapestre megyünk, akkor gyakran szervezünk állatkerti, vidámparki, kirándulós, közös családi programokat.